Nayanam namaskrityam naram shaivarotamam Devim saraswatim vyasam tato jayam vidayat Vedi ramayane shaiva purane bhavate tata Adhavante chamadhi chahari sarvatra giyate Mukam karoti vachalam bambum langayate girim Yet kripa tamaham vande shurum vinataranam Paramananda madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya read and discuss something with you from Srimad Bhagavatam. But first, I have a question for all of you. I want you to think of the residents of Vrindavan. Now, I think all of you know about Krishna's pastimes. So I want you to think about Krishna's pastimes in Dwarka. And I want you to meditate on how the residents of Vrindavan are getting news about those things. És azt szeretném, ha arra gondolnánk, hogy Vrindában lakói hogyan kapnak híreket ezekről a dolgokról. So what news in particular must have really got the Brijbasis excited or moved? Vajon milyen hírek azok, amik valóban így lelkessé teszik, tehát ilyen izgatottá teszik, és megindítják a Brijbasikat? Think about the Brijbasis. Think about the gopis and their love for Krishna. So news is coming regularly from Dwarka. Krishna did this, Krishna did that. Jönnek a hírek Dwarakából, Krishna ezt csinálta, azt csinálta. Out of all the things they're hearing about, what must have been the most putting on the edge of their seat? Amelyeket hallottatok, vajon melyik lesz a legiszonyatosabb? What do you think? Mit gondoltok? When Krishna is in danger. When Krishna is in danger, when Jarasandha is attacking. Okay. Igen, amikor Jarasandha támad. Anything else? Valami más. Let me give you a little hint. Adok egy kis ilyen kis... In Vrindavan, there's a lot of girls, and they really love Krishna. Dwarakában nagyon sok lány van, akik valóban nagyon szeretik Krishnát. So what other news might have gotten them really worked up? Milyen más hír lenne az, ami úgy igazából úgy hat rájuk? Hogy elment szupranak rá. Hogy visszajön hozzájuk, hamar mehetnek. That he goes to... Igen. Mi? Hogy elment a Kubjához? That he goes to Kubja. That's very bad. That he will soon go back to Vrindavan. He'll soon go back to Vrindavan, okay. That he has many wives. Oh, can you imagine what the gopis were thinking?
gondoljátok, hogy erről a gopik mit gondolnak? And Nanda Maharaj and Mother Yashoda. És Nanda Maharaj és a Yashoda. So today we'd like to speak something to you about the 52nd chapter of the 10th canto. Ma az 52. fejezetéről szeretnék beszélni a 10. éneknek. Which is about the marriage of Krishna and Rukmini. Ami Krishna és Rukmini házasságáról szól. So this chapter speaks about how Krishna ran away from the fight in Mathura. Ez a fejezet arról szól, hogy hogyan szaladt el Krishna, amikor fighting. He ran away from this fight. He became known as igen, hogy hogyan szaladt el a küzdelem elől. And how he caused a mountain to be burned up. We won't speak much about that. És hogy hogyan okozta azt, hogy egy hegy felgyulladt. How he went to Dwarka. Hogyan ment Dwarakába. And how Krishna heard the message of Rukmini from the mouth of a Brahmin. I'm sorry. Hogy hogyan kapta meg Rukmini üzenetét egy brahmana szájából. Krishna Kund just messaged me. He said, I'm thinking of Ranchor, how Krishna is known as Ranchor. Thank you, Krishna Kund. Az a Ranchor, aki elmenekül a csatából, de nem tudom, milyen ez. So, Ranchor? Igen. This is a very, very, very esoteric subject. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon ezoterikus téma. And what our Goswamis have said about it, it takes a lot to digest. És az, amit a Goswamiaink mondtak erről, az nagyon komoly emésztést igényel. Usually when we speak on the Bhagavatam, we try to say something which is relevant for the devotees in front of us. Amikor a Bhagavatamról beszélünk, akkor próbálunk olyan dolgokat kiemelni, ami releváns a bakták számára. But sometimes the subject matter is just Krishna Katha. De néha a téma az egyszerűen csak Krishna Katha. And we should just hear. És csak hallani kell. So this is one of those days. Ez az egyike ezeknek a témáknak. And I'd like to begin to try to speak about one of the most esoteric subjects in our Gaudiya literature. Most arról kezdünk beszélni, ami az egyik legezoterikusabb téma a Gaudiya irodalomban. So on our Govinda's menu today of Krishna Katha, a Govinda étlapján a Krishna Kathában, we have commentaries from Jiva Goswami, Sanatana Goswami, and Vishwanath Chakravarti Thakur. Most a három szerzőtől lesznek magyarázatok. And we're going to visit Gopal Campu of Jiva Goswami. És Jiva Goswami Gopal Campuját is meglátogatjuk. And we want to try to summarize an entire long chapter of Rupa Goswami's Lalita Madhava. És a Lalita Madhava, Rupa Goswami Lalita Madhavájának egy hosszú fejezetét is megpróbáljuk összefoglalni. So please fasten your safety belts. Tehát mindenki kapcsolja be a biztonságot. So we're reading from the 52nd chapter, 10th canto, text number 16 and 17. A 16 és 17. verset fogjuk olvasni az 52. fejezetből. Bhagavanapi Govinda upayeme kurudvaha vaidharbhim bhishmaka sutam shriyomatram shrayamvare pramatya tarasaragyaha salvadimschayja bhakshagan Pashyatam sarvalokanam tarkshaputra sudham eva. You have the translation? Yes, I'll go ahead and read in English. Oh, here among the Kurus, the Supreme Lord himself, Govinda, married Bhishmaka's daughter, Vaidarbha, who was a direct expansion of the goddess of fortune. The Lord did this by her desire, and in the process he beat down Shalva and other kings who took Shishupal's side. Indeed, as everyone watched, Sri Krishna took Rukmini as Garuda boldly stole nectar from the demigods. Srila Prabhupád fordítása, Ó Kuruk hőse, a legfelsőbb úr Govinda Bhishmaka leányát, Vaidarbhit vette el,
aki a szerencse istennőjének tökretlen kiterjedése volt. A leány kívánságára tette ezt, és közben legyőzte Salvát és a többi királyt, akik Sisupál oldalán álltak. Bizony, mindenki szeme láttára Sri Krishna úgy vitte magával Rukminit, ahogyan Garuda ragadta el merészen a nektárt a félistenektől. So, I want to discuss from 3 or 4 different commentaries on this. 3-4 különböző magyarázatot szeretnék megvitatni is veletek. And we have so many things we want to try to speak about today. És annyi dolog van, amiről próbálunk. Then I'm just going to take little things from different commentaries. Kisebb dolgokat veszünk ki a különböző kommentáriumokból. First of all, Shukadev Goswami, he knows Siddhanta. Először is Shukadev Goswami, ő ismeri a Siddhantát. And he says, Bhagavan api Govinda. És ő azt mondja, hogy Bhagavan api Govinda. He says that Krishna, who's Govinda, hogy ő azt mondja, hogy Krishna, aki Govinda. He married Rukmini. Ő feleségül vette Rukminit. Okay, you're all learned Vaishnavas, Gaudiya Vaishnavas. Ti mindannyian tanult Gaudiya Vaishnavák vagytok. I think you know some esoteric things of our literatures. Tudtok, ismertek néhány ezoterikus dolgot az irodalmunkból. So, is it true? Tehát ez igaz? Did Govinda marry Rukmini? Govinda vette feleségül Rukminit? Well, I'll give you a little hint. Prabhupada used to often quote, Vrindavana parichiga padikam nagachati. Krishna never takes one step outside of Vrindavan. Tehát először szeretnék idézni valami Srila Prabhupádtól, és akkor mondta ezt az idézetet, és az azt jelenti, hogy Krishna soha nem tesz egy lépést sem Vrindavanon kívül. Govinda means Vrindavan Bihari Krishna. Govinda azt jelenti, hogy Vrindavan Bihari Krishna. And here, Shukadev Goswami is saying, Bhagavan api Govinda. De itt Shukadev Goswami azt mondja, Bhagavan api Govinda. That it was that God, Govinda, who married Rukmini. Hogy ez az Isten volt, Govinda, aki elvette Now, feleségét. prior to the time of the Six Goswamis, nobody seems to have really noticed this in this verse. A Goswamik ideje előtt senki nem tudott erről, amit ebben a versben van. And Jiva Goswami says some very difficult things to digest about this. És Jiva Goswami egy olyan dolgot mond, amit elég nehéz megemészteni erről a dologról. And Rupa Goswami further unpacks it with some things which are really, really hard to digest. És Rupa Goswami. Rupa Goswami pedig még tovább megy, amit aztán tényleg nehéz megemészteni. So, Jiva Goswami, first of all, he explains. Jiva Goswami először is azt magyarázza. Excuse me, this is Jiva Goswami and Laghu Vaishnava Toshani. A Laghu Vaishnava Toshaniban Jiva Goswami. My Guru Maharaj used to say, you should look in the Sanskrit. A Guru Maharaj mindig azt mondta, hogy meg kell nézned a szanszkrit. Now that makes us really uncomfortable because we're not Sanskrit scholars. Ez nagyon kényelmetlennek tűnik, mert hogy mi nem vagyunk szanszkrit tudósok. But he was pushing us. De ő tolt minket erre. So, here we go. Tehát lássuk. Jiva Goswami says, Bhagavan Swayam Bhagavan Tata Tata Nitya Bihari Shri Krishna Tadanim Chagovindaha Gam Pritivim Vindatati Krida Visheshartam Tashyam Avatirna Ityartaha. So the first thing he notices, he talks about is, why is Shukadev Goswami calling Krishna here Govinda in Dwarka? Tehát az első dolog, amit így megfigyel, vagy megvizsgál, hogy miért hívja itt Shukadev Goswami Krishnát Govindának. So he says that Bhagavan Swayam Bhagavan Tata Tata Nitya Bihari Shri Krishna Tadanim Cha Govinda Gam Pritivim. That Krishna appeared on Pritivim. Pritivi means the earth. He appeared on the earth. Először azt mondja, hogy Krishna megjelent a földön. One of the meanings, one of the words for earth in Sanskrit is go. Is go. Az egyik jelentése a földnek az az, hogy like cow. Like go. Yeah. Go. Yeah. It was English. Yeah. Okay, az az, hogy menni. And Vindati go, Vindati means that since he appeared on the earth,
És ez a mindati go, ez azt jelenti, hogy mióta ő megjelent a földön. In order to perform some krida visheshartam. Krida visheshartam. Krida means pastimes. Visheshartam means very amazing pastimes. Azért, hogy nagyon csodálatos ketteléseket mutasson be. Because he appeared on earth to perform amazing pastimes, he's known also as Govinda. És hogy azért hívják azért Govindának is hívják, mert hogy azért jelent meg a földön, hogy nagyon csodálatos ketteléseket mutasson. And the special pastime is his marrying Rukmini. És az egyik különleges kettelése az, hogy elvegye feleségül Rukmini. And then he speaks about Rukmini. És utána beszél Rukminiről. Jiva Goswami says, És azt mondja Jiva Goswami. Ataha shriyo matram mati pravishatyasyam sarvam iti paripurnam murtim bhagavadvad eva vataritum arhatvad. That because Rukmini, she's called Shriyo Matram. Mivel Rukminit úgy hívják, hogy Shriyo Matram. Shriya means wealth and good qualities. Shriya azt jelenti, hogy gazdagság és jó tulajdonságok. Because all wealth and good qualities entered into her, mati. Mivel minden gazdagság és jó tulajdonság benne nyilvánult meg. She's called Shriyo Matram. Ezért ő Shriyo Matram. This is the way a man should feel when he gets married. That he's marrying the goddess of fortune, and he should treat her like a princess, a queen. How man should? Yes. Tehát, hogy így kellene a férfiaknak megházasodni, hogy elvenni a szerencseisten nőjét. Está bien? Correct? Okay. So the Vishnu Purana describes. A Vishnu Purana leírja. Evam yada jagatsvami deva devo janardanaha avataram karotyesha tadashishtat sahayani. That when Krishna, the master of the universe, when he appears in this world, amikor Krishna, az univerzum ura megjelenik ezen a földön, then his consort enters into him to assist him. Akkor az ő hitvese belelép Krishnába, és azért, hogy segítse őt. Okay. And then Jiva Goswami gives another meaning for Govinda. És Jiva Goswami egy másik jelentését is megadja. Eta ata eva vakshate sadrisim iti upayeme vivaha lilaya nikate ninaya. Govinda can also mean Krishna, who's feeling pain of separation from the gopis. Govinda azt a Krishnát is jelentheti, aki fájdalmat és elkülönülést érez a gópiktól. Yadva Govinda Gokulindraha Gokula Chakravarti Gopi Jana Virahinarnta Kina Ityartaha. Govinda means Krishna feeling separation from the gopis. Govinda azt jelenti, hogy az a Krishna, aki elkülönülést érez a... And because of that, he told Uddhava, Gachotavam Braja Uddhava. És ezért azt mondta Govindának, Gachotava Brajam Somya. He said, hey Somya, very gentle Uddhava, go to Vrindavan. Ó Somya, nagyon kedves Uddhava, kérlek menj el Vrindavanba. Because I'm feeling so much separation from him. Mert annyira érzem az elkülönülést. So Jiva Goswami says, he comments then, tehát Jiva Goswami erről azt mondja, Ityaribi tadrisa san apye upayeme. Although he felt like this toward the gopis, habár így érzett a gópik iránt, still he married Rukmini. mégis Rukminit vette el feleségül. He's supposed to be in love with the gopis of Vrindavan. Neki Vrindavan gópiait kellett volna szeretnie. He goes to Mathura, he goes to visit Kubja, it was a secret message, okay. Jó, azt, hogy Mathurában meglátogatta Kubját, az egy titkos üzenet volt. But he married Rukmini. De hogy elvette Rukminit. Bhagavan, api Govinda, it's Govinda who married Rukmini. What does it mean? Bhagavan api Govinda, hogy Govinda vette el Rukminit, ez mit jelent? Jiva Goswami says, Kutaha. Kutaha means, why? Why did he marry Rukmini? Jiva Goswami azt mondja, hogy kuta azt jelenti, hogy miért vette el Rukminit. Ishvan.
Be careful. Was it nice for Krishna to marry Rukmini? Kedves dolog volt, szép dolog volt Krishnától, hogy elvette Rukminit? Oh, that's a safe way to go, huh? I don't know, I can't say. It's Krishna's pastimes, Prabhu. Then he doesn't get in trouble. Huh? So, Jiva Goswami says, it was okay. Jennifer was okay. How was it okay? Because Shriyo Matram Amsam Murti Bedam Iti Yavat. Jiva Goswami says, because Rukmini was another form of a gopi. Okay, now the roller coaster is starting to go. Tatascha Shriya Kanta. He says that the gopis, they're called Shri in the Brahma Samhita. Azt mondja, hogy a gópik, őket Shrinek hívják a Brahma Samhitában. Shriya Kanta Kanda Parama Purusha Kopatadavo. And the last verse of the Brahma Samhita describes that az Brahma Samhita utolsó verse leírja. Those gopis, they're the original goddesses of fortune. Ők, hogy ezek a gópik az eredeti szerencseistennői. Okay, a little more Sanskrit. Még egy kis szanszkrit. Ityadya anusarena prasida shrito pyut krishtatamat kurushu pandava sabdavach trishu gupiti namantara praptatvat tad ekatadvat ityartaha. Jiva Goswami says that just as the Pandavas are the best among the Kurus, Jiva Goswami azt mondja, hogy ugyanúgy, ahogy a pándavák a legjobbak a kuruk között, so the gopis of Vrindavan are the best amongst all the consorts of the Lord. Ugyanígy Vrindavan gópiai a legjobbak az Úr hitvesei vagy kedvesei között. And those gopis, they Trishu Gopiti Namantara Praptatvat Tad Ekatatvat Ityartaha. They're called Shri because because of the non-difference of the tattva of Shri and the gopis. Yeah, sorry. The gopis are called Shri. A gópikat Shrinek hívják. Shri means Lakshmi. Shri azt jelenti Lakshmi. But here Shri Jiva Goswami says means a tattva. De most Jiva Goswami azt mondja, hogy Shri az egy tattvát jelez. A consideration about Krishna's consorts. Egyfajta látás, ahogy látjuk Krishnának a kedveseit. And because the gopis are non-different from that, they're called Shri. És mivel a gopik nem különböznek tőle, ezért ezért őket Shrinek hívjuk. But then he gives another meaning of Shriyo Matram. De ad egy másik jelentést is ennek a Shriyo Matramnak. Tashapi mukyaya Shri Radhaya eva matram iti va. Or Shriyo Matram can mean that Rukmini is an expansion of Radha, who is the chief gopi. Shriyo Matra azt is jelenti, hogy Rukmini egy kiterjedése Rádának, aki a legfőbb a gopik között. Now, when Nanda Maharaj was leaving Krishna and Mathura, returning to Vrindavan, amikor Nanda Maharaj ott hagyta Krishnát Mathurában és visszatért Vrindavanba, Krishna told him. Krishna ezt mondta neki. This is a verse from the 45th chapter of the 10th canto. Ez a 10. ének 45. fejezetéből van. Yato yuyam yurajantata. Tata means father. Tata azt jelenti, hogy apa. Vayam cha sneha dukitan gyathinva drashtam ishyamo vidaya suridam shukam. My dear father, yata yuyam brajam tata, you should return to Vrindavan. Kedves apám, vissza kell térned Vrindavanába. And very soon we'll come to visit you. És
nagyon hamar meg fogunk látogatni téged. Just vidaya suridam sukam, after we've given some happiness to your well-wishing friends in Mathura. Azután, hogy egy kis boldogságot adtunk a te jó barátaidnak, jó akaró barátaidnak Mathurában. Okay. Was a little much to digest? Még egy kicsit több, vagy adhatok még egy kicsit többet, amit emészteni Now kell. we'll hear a little more stories now. Akkor még egy kis történet. So one day in Vrindavan, Egy nap Vrindávonban messenger came from jött Dwarka. egy hírvivő. And as soon as this messenger came, Nanda Maharaj, he did a big puja. És amikor megérkezett ez a hírvivő, Nanda Maharaj egy nagy pudzsát készített. Their puja is not some ritualistic Ez ceremonies. a pudzsa, ez nem valami ritualisztikus ceremónia. Their puja is a manifestation of their ecstatic joy when they hear about Krishna. Ez a pudzsa az ő örömének a megnyilvánulása, hogy hírt hall Krishnáról. So everybody sat down. They said, "So tell us what's going on with Krishna." És akkor mindenki ott ült, és hallani akarta, hogy mi történik Krishnával. And the messengers said, well, Krishna went to Vidarbha. Hát Krishna elment Vidarbába. Vidarbha is a place. Vidarbha az egy hely. And there was something very auspicious that went on there. Valami nagyon kedvező dolog történt ott. Nanda Maharaj said, why did Krishna go so far away to Vidarbha? Nanda Maharaj megkérdezte, hogy miért ment Krishna olyan messzire Vidarbába. The messenger said, well, they were searching for Jarasandha. Hát azért ment, hogy megkeresse Jarasandhát. Nanda Maharaj said, so what did my boys do in Vidarbha? Nanda Maharaj kérdezte, hogy mit csináltak a gyermekeim Vidarbában? They said, well, you see, there was a lot of kings gathered there together in Vidarbha. Hát nagyon sok király gyűlt ott össze Vidarbában. Nanda Maharaj said, why were so many kings there? Nanda Maharaj kérdezte, miért volt ott annyi király? Because Maharaj Bhishmaka, the king of Vidarbha, was going to give his daughter in charity to Shishupal. Azért, mert Vidarbha királya Bhishmaka Maharaj a lányát Shishupálnak akarta adni. The gopis. Can you imagine the gopis at that time? El tudjátok képzelni, hogy a gopik They're listening. And Nanda Maharaj said, tell us more, what happened? És Nanda Maharaj mondta, hogy na, mondd tovább. So those messengers who were, they're a little dangerous position because they don't want to be burned to ashes by the gopis. A hírvivő egy kicsit ilyen veszélyben érezte magát, mert hogy nem akart porrá égni a gopik pillantásától. They said, well, the real reason he went there was he was just curious. That was why Krishna went there. Hát, hogy az egyetlen dolog, amiért Krishna oda ment, azért, mert kíváncsi volt. And really he went there because there were two kings named Krata and Kaushiki. És hogy igazából azért ment el, mert volt két király, Krata és Kaushiki. And they had so much devotion for Krishna. That's why Krishna went És there. nekik akkora odaadásuk volt Krishna iránt, ezért ment oda. So this is Jiva Goswami's explanation in Gopal Campu. És akkor Jiva Goswami magyarázata a Gopal Campuban. We should understand Krishna always protects his devotees. Meg kell értenünk, hogy Krishna mindig megvédi a But he baktáit. may do it in ways that we can't understand. De olyan módon is teszi, amit nem nagyon tudunk megérteni. Sanatana Goswami in Brihad Vaishnav Toshini, he gives an explanation of the meaning of the word Ananta. Sanatana Goswami a Brihad Vaishnav Toshaniban ad egy magyarázatot, which word? Ananta. Az Ananta szónak. Why Krishna is called Ananta. Hogy miért hívják Krishnát Anantának. Yadvatata tena nirvarchaneyena prakarena jigranti na vidyate viraha tapadina bhaktanam anto naso yasmat yadva nasti antaha karunya vaidagyadi gunanam. Krishna is called Ananta Krishnát Anantának hívják, because he doesn't allow mert nem enged his devotees to be destroyed. Anta.
Anta az ő baktáit, hogy el legyenek pusztítva. He doesn't allow unto the devotees to be destroyed by the pain of separation. Nem engedi a baktái számára, Anta, hogy elpusztuljanak a külön separation, az a elkülönülésnek a fájdalmától. This is the real meaning of Ananta. Ez a valódi jelentés az Ananta szónak. So let's go back to Gopal Campu. Menjünk vissza a Gopal Campuba. And Nanda Maharaj is hearing all about this. És Nanda Maharaj hallott mindenről. And then those messengers said an interesting thing. Is that Garuda was there also, and he was helping Krishna. És akkor a hírvívő egy érdekes dolgot mondott, hogy Garuda is ott volt, és ő segített Krishnának. Nanda Maharaj said, really? Garuda was there? That's really far out. Tényleg, hogy Garuda is ott volt, hát ez már igazán érdekes. So tell us what happened. És akkor mondd el, hogy akkor mi történt. He said, well, Krishna went there to curb, to cut off the pride of those kings. Krishna azért ment oda, hogy letörje a büszkeségét ezeknek a királyoknak. And then those two kings, Krata and Kaushika, those two devotees of Krishna, they made a proposal to Krishna. És akkor ez a két király, Kratak és Kaushika, ők egy ajánlatot tettek Krishnának. And Krishna was very humble of these devotees. He said, you tell me what I should do. És ezek ugye nagyon nagy odaadással rendelkeztek Krishna felé, és Krishna pedig alázatos, és azt mondta, hogy jó legyen, amit... And those kings said, we have this very intense desire in our heart. Please be merciful and fulfill that desire. És ezek a királyok azt mondták, hogy nekünk egy nagyon erős vágyunk van a szívünkben, és kérlek, légy kegyes hozzánk, és teljesítsd be ezt a vágyat. So we have the following request for you. Az a következő kérés van hozzád. We've heard that all the demons who hate you, azt hallottuk, hogy mindazok a démonok, akik nem szeretnek téged, utálnak téged, they desire to marry Rukmini, the daughter of Maharaj Bhishmaka. Ők arra vágynak, hogy elvegyék Maharaj Bhishmaka Maharajnak a lányát, Rukminit. They're all going to come together tomorrow at Mangalartik time. Holnap reggel Mangalárati idején össze fognak gyűlni mindannyian. And we know also that you're thinking about killing all of them. És mi tudjuk, hogy te arra gondolsz, hogy mindannyiukat megölöd. Mm-hmm. So you should do that. Mm-hmm. Ezt meg kell tenned. And you should also please accept our kingdom. És kérlek, hogy kérünk, hogy fogadd el a királyságunkat is. When Nanda Maharaj is listening, he said, so what happened then? És akkor Nanda Maharaj így izgatottan hallgatta, és akkor mi történt ezután? And the messenger said, your son has no interest in any kingdom, any place in this world other than Vrindavan. És akkor a hírvívő azt mondta, hogy a te fiadnak nincsen semmi vágya és érdeke, tehát hogy nem vágyik semmilyen más királyságra, Vrindavanon kívül. But to show mercy to the devotees, sometimes he accepts some offerings like this. De azért, hogy a kegyét mutassa a baktáinak, néha elfogad ilyen felajánlásokat. Okay. Now I want to take you to another place. Most egy másik helyre szeretnélek benneteket Rupa Goswami's Lalita Madhava. Rupa Goswami Lalita Madhava, which very possibly may be the most difficult of all the Gaudiya books to understand. Amelyik az összes Gaudiya könyv közül valószínűleg a legnehezebben megérthető. This is the fifth act of Lalita Madhava, speaks about the marriage of Krishna and Rukmini. Krishna és Rukmini házasságáról az 5. szín beszél. And there's a conversation between Purnamasi and Narad Muni. És ott van egy beszélgetés Purnamasi és Narada Muni között. Purnamasi is Yogamaya. She arranges all the pastimes in Braj. Purnamasi ő Yogamaya, aki az összes vrindávani kettelést. And so she's asking Narada, I heard that Krishna left Mathura. És azt mondja Náradának, hogy hallottam, hogy Krishna elhagyta Mathurát. And then Narad Muni said, yes, there was this fellow named Muchukunda and Kalayavana and this whole pastime. Igen, és akkor Nárada mondta, hogy igen, volt az a figura, az a Kalayavana és a Muchukunda. And Jarasandha. Then Purnamasi, she tells Narad Muni, she said, I'm feeling very sad. És
akkor Purnamászi azt mondta Nárada Muninak, hogy én nagyon szomorúnak érzem magam. What I'm going to say is very difficult to understand. Nagyon nehéz megérteni. According to the fourth act of Lalita Madhava, after Krishna left Vrindavan, Srimati Radharani committed suicide and died. Tehát a negyedik részben, it is in the fourth act. Yeah. Tehát, hogy a negyedik részben, amikor miután Krishna elhagyta Vrindavan, akkor Srimati Radharani öngyilkosságot követett el. Could I tell you anything more disturbing than that? Tudnék ennél felkavaróbb dolgot mondani, mint ez az esemény? Could there be anything more tragic and terrible in all the three worlds than Radharani committing suicide? Három világban van-e bármi, ami tragikusabb ennél, mint hogy Srimati Radharani öngyilkosságot követett el? It's a little complicated. Ez egy kicsit komplikált. First of all, Radharani can't commit suicide. Első dolog az, hogy Srimati Radharani she's eternal. Nem tud öngyilkosságot elkövetni, mert hogy ő örök. And this description of Rupa Goswami is very difficult for many devotees to understand. Rupa Goswaminak ez a leírása, ez sok bakta számára nagyon nehéz megérteni. I wasn't thinking to say anything about this today, but I think I should say a little something to help you digest. Nem gondoltam, hogy fogok erről beszélni, de most úgy látom, hogy beszélnem kell egy kicsit. You're reading along, it's this nice book, and Krishna leaves Vrindavan, and then Radharani goes to the Jamuna and drowns herself. Az ember így olvassa ezt a könyvet a Krishna ketteléseiről Vrindavanban, és akkor egyszer csak Srimati Radharani elmegy a Yamunához, és vízbe. And for hundreds of years, when devotees read that, they say, oh my God, what kind of thing to say is that? És akkor, mikor a bakták ezt olvasták az idők során, akkor erre gondoltak, hogy Úristen, hát ez micsoda dolog. And we say that Rupa Goswami is Sri Chaitanya Manobhishta, that he understands the heart of Chaitanya Mahaprabhu. How is he saying that Radharani committed suicide? És akkor Rupa Goswami. Yeah. Rupa Goswami, ő Sri Chaitanya Manobhishta, tehát ő érti az Úr Chaitanya szívét. Hogyan érhetja ezt, hogy Srimati Radharani öngyilkosságot? Rupa Goswami is Rupa Manjari. Rupa Goswami, ő Rupa Manjari. And what is the business of Rupa Manjari? És mi Rupa Manjari feladata? Life and soul, my everything is to bring Radha and Krishna together. Az én életem és lelkem, az én mindenem az, hogy Rádát és Krishnát segítsen, hogy ők találkozzanak. So how is he speaking about Radharani committing suicide? Hogyan beszélhet arról, hogy Srimati Radharani öngyilkosságot követel? Rupa Goswami, one thing he's doing many things in this discussion, but one thing he's doing is helping us to understand the bhajan of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Rupa Goswami ezzel igazából azt a dolgot, azt segíti, hogy megértsük az Úr Chaitanya bhajanját. And that bhajan of Chaitanya Mahaprabhu is something relevant for us. És az Úr Chaitanyának ez a bhajanja, ez az a dolog, ami releváns a mi számunkra. He's Bhakta Rupa Swarupa Kam. He's the greatest devotee. Ő Bhakta Rupa Swarupa Kam, ő a legnagyobb bakta. He's teaching us how to do bhajan. És megtanít minket, hogy hogyan végezzük a My Guru Maharaj sometimes used to say that Chaitanya Mahaprabhu's bhajan is the desire for death. Az én lelki tanítómesterem ezt sokszor azt mondta, hogy az Úr Chaitanya bhajanja
Halálra való vágy. If we speak about a famous romantic story, hogyha egy híres romantikus történetről beszélünk, what will come to your mind? What's a very famous romantic story? Mi jut az eszetekbe? Mi egy In the material world. Nagyon Rómeó és Júlia. Romeo and Juliet, right? Tehát, igen, melyik híres történet jut az eszetekbe? Okay, so each of them thinks the other is dead and kills himself. Mert mind a ketten azt gondolják, hogy a másik halott, és akkor megölik magukat. And Shakespeare has conveyed a very deep romantic feeling in that story. És Shakespeare egy nagyon mély romantikus érzést vitt át ebben a történetben. That the climax of love between the lover and the beloved is that I would rather die than not be with you. Tehát, hogy arról beszél, hogy a csúcsa a szerelmes érzéseknek az az, hogyha nem lehetek a szerelmemmel, akkor inkább meghalok. I have to say, although Romeo and Juliet is a very famous book, Lalita Madhava is probably at least 1 million times better. Rómeó és Júlia egy nagyon híres könyv, de hogy a Lalita Madhava az milliószor szebb ennél, vagy jobb ennél. So suicide is a very intrinsic activity of the soul. Az öngyilkosság az egy ilyen belső tevékenysége a léleknek, vagy tette a léleknek. In the first chapter of Bhagavad Gita, első fejezetében we hear about Arjun's desire to commit suicide. Arról hallunk, hogy Arjuna arra vágyik, hogy inkább öngyilkosságot követel. Krishna, I don't want to fight. Krishna, én nem akarok harcolni. I'll put my weapons down. Leteszem a fegyvereimet. And let them kill me. És hagyom, hogy megöljenek. So that's a very natural feeling for the soul. Tehát a halál az egy nagyon természetes érzés a lélek számára. And Krishna Kun, what is it slipping my mind? That first chapter of Bhagavad Gita, what is it called? Hadiszemle. I don't know the English. In English we say the yoga of lamentation. Oh. Tehát most az a kérdés, hogy mi az első fejezetnek, a Bhagavad Gita első fejezetének a címe, de angolul nem tudom sajnos. Bishad Yoga. Visada Yoga. Krishna Kun. Visada Yoga, ez a kesergésnek a jogája. That's the foundation of the entire Bhagavad Gita. Ez a megalapozása a Bhagavad Gitának. Many devotees, they're not interested in the first chapter. There's a lot of names. What point is it? Sok bakta nem bírja elolvasni, vagy nem olvassa el, mert hogy olyan sok név van benne. Krishna's not even saying anything in the Krishna first nem chapter. is mond semmit benne. We want to go to the second chapter. Forget about the first chapter. Felejtsük el az első fejezetet, menjünk a másodikra. For me, the first chapter of the Bhagavad Gita is the most important. Számomra a Bhagavad Gita első fejezete a legfontosabb. Because it lays a foundation for the entire book. Mert az egész könyvnek megalapoz, az alapozását. And it's Baladev Vidyabhushan in his commentary who gives it the title, that chapter, he calls it Bishad Yoga. És Baladev Vidyabhushana az ő kommentárjában ezt a Visada Yoga címet adta ennek a fejezetnek. The Yoga of Lamentation. Ez a kesergés jogája. Bishad means to lament. A Visada azt jelenti, hogy keseregni. Yoga means to connect with God. A yoga pedig azt jelenti, hogy So this is the different kind. This is not Hatha Yoga, or Jnana Yoga, or what is it? The chakras. Kundalini Yoga. Hát ez egy más dolog, ez nem Hatha Yoga, Kundalini Yoga, vagy... This is the yoga of lamentation. That's pretty relevant for all of us. Ez a kesergésnek, vagy a szomorkodásnak a jogája, ez valami más. So Bishad, actually in Sanskrit, it's a compound word. It's two words put together. Bishad, ez egy összetett szó a szanszkritban, két szóból áll össze. Put together, it means lamentation. Hogyha össze vannak rakva, akkor ezt a kesergést jelenti. But it's two words, bish and ada. De ez két szóból áll, a bishből és az ádából. Bish means poison. A bish az azt jelenti, hogy méreg. Ada means to accept. Az
Az áda azt jelenti, hogy elfogadni. So another meaning of bishad is to accept poison. Tehát egy másik jelentése a visádnak az azt jelenti. And bishad, if we accept this poison, then we can connect with God. Az azt jelenti, tehát, hogy akkor a visád az azt jelenti, hogy elfogadni mérget, és hogyha ezt a jogával összekapcsoljuk, akkor az azt jelenti, hogy kapcsolódhatunk ezen keresztül Istennel. So we're hearing about Arjun's existential crisis. Tehát itt Arjunának az egzisztenciális kríziséről hallhatunk. It's not just that he doesn't want to fight and hurt anybody. Nem arról szól, hogy nem akar harcolni, és nem akar senkit megölni, vagy sérülést okozni. How can I kill my grandfather Bhishma? De hogy hogyan ölhetném meg a nagyatyámat, Bhishmát? He's part of me. It's part of my identity. It's who I am. Ő az én részem, az én személyiségemnek a része, annak, aki én vagyok. How can I fight against Dronacharya, my teacher? Hogyan harcolhatnék Dronacharya ellen, aki az én tanárom? My identity is I'm his student. Az én azonosságom az, hogy én az ő tanítványa vagyok. How can I fight against Duryodhana? Okay, he's a rascal, but he's my cousin brother. Hogyan harcolhatnék Duryodhana ellen, aki igaz, hogy egy gazfickó, de akkor is az unokatestvérem. What he's indicating indirectly de hogy ezek mit jelentenek indirekt módon? is shown by Krishna. Azt mutatja Krishnának. When Arjun, he tells Krishna, Nimita Matram, he tells Krishna that you take my chariot, I want to see, Chalo, you take my chariot, I want to see the warriors on both sides. És akkor Arjuna azt mondja Krishnának, hogy Chalo, menjünk, vidd a szekeremet, akarom látni mind a két oldalt. I want to see the enemy. Látni akarom az ellenséget. Krishna takes Arjuna in between both armies and he waves, not just at the Kauravas, but also at the Pandavas. He waves at both armies and he says, here's the enemy, Arjuna. És Krishna odaviszi a két sereg közé a szekeret, és akkor látják mind a két felet, és látják a pándavákat is, és azt mondja, hogy na itt vannak az ellenségeid, és akkor mindenkit lát. The enemy is not who you think it is. Nem azok az ellenségek, akikről azt gondolod. It's not just the rascal Kauravas. Nem csak a gazemberek Kauravák. By waving his hand at both armies, hanem így körbemutat a mindkét seregre. Krishna is indicating to Arjuna that the real enemy is your bodily conception. És ezzel Krishna azt mutatja meg Arjunának, hogy a te valódi ellenséged az a testi életfelfogásod. When a baby is born in this world, amikor egy gyermek megszületik erre a világra, she doesn't think, I'm a girl, I need some lipstick. Nem gondolja, hogy én egy lány vagyok, és szükségem van egy kis rúzsra. Where's my boyfriend? Hol van a barátom? She doesn't even know she's a she. Még azt sem tudja, hogy ő egy lány. The first conception is I'm hungry. Az első ilyen dolog, amit érzékel, az, hogy én éhes vagyok. It's called anamoya. Ez az annamaya. Next conception is, oh, my mommy, my daddy. A következő dolog, amit észlel, hogy itt van anyukám, anya és apa. My mother, my father. Az édesanyám, édesapám. Because in this material world, everyone is going through a crisis of identification. Ebben az anyagi világban mindenki átmegy egy krízisen az azonosságát illetően. And our identity of who we are is kind of like an amalgamation of many different things that different titles, different connections of different persons. Tehát a mi személyiségünk az valójában egy ilyen összeolvadása nagyon sok különböző dolognak. We identify with hunger. Azonosítjuk magunkat az éhséggel. I am hungry. That's who I am. Én éhes vagyok. Ez vagyok. And then I am a baby. Én egy baba vagyok. I am the child of this mother, father. Én ennek az mamának és papának vagyok a gyermeke. And then later on, I'm the daughter. If you ask me, I'm the daughter, and you have a name of this person.
Később pedig azt mondom, hogy én a lánya vagyok, és akkor van egy neve ennek az embernek. And then after that, I'm a student. Utána egy diák vagyok. But then I'm a girlfriend. Vagy egy barátnő vagyok. I'm a friend. Egy barát vagyok. I'm a mother. Egy anya vagyok. I'm a sister. Egy nővér. But all those titles are really dependent on someone else. De mindezek a megjelölések, vagy ezek a címkék, ezek mindig valaki máshoz kapcsolódnak. I can't be a daughter unless I have a mother. Nem tudok valakinek a lánya lenni, ha csak nincsen az édesanyja. So my mother is part of my identity. Tehát az anyám, ő része az én személyiségemnek. My teacher is part of my identity. Az én tanáraim részei az én My girlfriend, my boyfriend, part of my identity. Én barátom, az én barátnőm, ők részei az én személyiségem. My husband, my wife. Az én férjem, az én feleségem. Another parts of our identity. Mindannyian részei az én My child. Az én gyermekem. I am a mother. Én egy anya vagyok. Why are you a mother? Miért vagy te egy anya? Because I have a baby. Mert van egy But- gyermekem. Hare Krishna, what if the baby dies? De Hare Krishna, mi van akkor, hogyha a gyermek meghal? You feel sad losing that person, Akkor szomorú vagy, hogy elvesztetted ezt a személyt, but you also lose part of your identity. és elveszíted a személyiségednek egy részét is. I had this identity, I'm a mother, and now the child is gone. Hogy volt ez az azonosságom, hogy én egy anya vagyok, de most a gyermek elment. Psychiatrists say that the greatest thing, most difficult loss in this world is when your mother dies. Psychiatrists say, secular psychiatrists. Pszichiáterek azt mondják, hogy a legnehezebb dolog az elviselni az életben, amikor az anya meghal. There's so much connected with our identity. Annyi minden kapcsolódik az ő személyiségéhez. So this is the first chapter of Bhagavad Gita. Tehát ez a Bhagavad Gita első fejezete. This is the basis of it. This is why Arjuna is lamenting. Ez az alap, ez az, amiért Arjuna így kesereg. It's not that he's afraid. Nem arról van szó. It's not just that he's a pacifist and doesn't want to hurt anybody. Vagy hogy ő egy ilyen békeharcos lenne, aki csak egyszerűen nem akar senkinek fájdalmat okozni. How can I kill these persons who are part of my identity, part of me? Hogyan tudnám megölni ezeket a személyeket, ezeket az embereket, akik az én személyiségemnek a részei, az én részeim? And he says, Krishna, I can't deal with this. I can't stay here any longer. Én ezzel nem tudok foglalkozni, én nem akarok itt maradni egy pillanatig sem. Better that they kill me. Jobb, hogyha megölnek engem. Because I can't fight, I don't have the strength to fight and kill my own identity. Mert én nem akarok harcolni, nem akarom megölni, nem akarok megölni, elpusztítani az én személyiségemnek a részeit. This is Vishad Yoga. Ez a Vishada Yoga. And the second chapter of the Gita begins És a második fejezet a Gítában úgy kezdődik, with the words Vishidantam idam vakyam uvacha madhusudana. That hearing the Vishad, the lamentation of Arjuna, then Krishna speaks Bhagavad Gita. És tehát ezekkel a szavakkal kezdődik, hogy miután Krishna hallotta Arjuna kesergését, akkor elmondta a Bhagavad Gitát. So I'm mentioning all this to try to help us to digest Radharani's suicide. Ezt azért mondtam el, hogy segítsek nekünk megemészteni Radharani öngyilkosságát. And to help us to understand Chaitanya Mahaprabhu's feelings of bhajan. És azért, hogy segítsen nekünk megérteni az Úr Chaitanya érzéseit a bhajan. As conditioned souls, we're attached to our identities, our material identities. Feltételekhez kötött lélekként nagyon ragaszkodunk az anyagi azonosságunkhoz. And Ishvan was in trouble because on Mother's Day he didn't go to see his mother. És István bajba került, mert anyák napján nem ment el az édesanyjához. Very bad. Because it's part of our identity. Mert ez a személyiségünknek egy része. And how do we deal with that? Hogyan viszonyuljunk ehhez? So Krishna says, Sarvadharmam parityagam mamikam sharanam braja. You give up all that.
Tehát Krishna mondja ezt a verset, hogy adj fel minden ilyen dolgot. That's a kind of suicide. Ez egyfajta öngyilkosság. Srimati Radharani, she can't live without Krishna. Srimati Radharani nem tud élni Krishna nélkül. Her feeling is so intense that she just has to die. Ez az érzése, ez annyira erős, hogy egyszerűen csak meg kell halnia. So intense are the feelings of our acharyas, Radha Krishna Pranamore, Yugala Kishore. Radha Krishna Pranamore. This is more means mine. This is my life to bring Radha and Krishna together. Az ácsájánk azt mondja, hogy az én életem az, hogy Krishnát és Rádát segítsem abban, hogy együtt. Jivane marane gati aranahi more. I have no other desire. I just want to see Radha and Krishna together. Nincsen más vágyam, én csak Rádát és Krishnát együtt akarom látni. Because that's the life of the universe. Mert ez az univerzumnak az élete. And if Radharani can't be with Krishna, then she wants to die. És hogyha Radharani nem tud Krishnával lennie, akkor csak meg akar halni. This is the bhajan of Chaitanya Mahaprabhu. Ez Chaitanya Mahaprabhu bhajanja. He has the same feelings, wanting to die. Neki is ez az érzése van, meg akar halni. And several times he tries to commit suicide. És számos alkalommal megpróbál öngyilkosságot elkövetni. To teach us how intense our feelings should be for Krishna. Hogy megtanítsa nekünk, hogy milyen erőteljesnek kellene lenni az érzéseinknek Krishna felé. So I was trying to figure out how to speak about this subject today in a way which is relevant for all of us. De próbáltam megtalálni, hogy hogyan beszéljek erről a mai témánkról úgy, hogy az vonatkozzon ránk. So I think I found a little way. Úgy gondolom, hogy azért találtam. I remember we gave a seminar 10 years ago or so in Budapest about suicide in the Bhagavad Gita. Körülbelül 10 évvel ezelőtt Budapesten tartottunk egy szemináriumot az alacímmel, hogy öngyilkosság a Bhagavad Gita. It was like a 3 or 4 day seminar, and you could find that recording somewhere probably if you want. 3-4 napos szeminárium volt, meg lehet találni valószínűleg a felvételek között. On these same subjects, but in a deeper way also. Ugyanez a téma volt, de mélyebben is. So this fifth act of Lalita Madhava, it's a drama, it has different acts. Tehát a Lalita Madhava az egy dráma, amiben különböző ilyen színek vannak. Begins with Purnamasi's lamentation. Tehát ez az 5. szín, ez Purnamasinak a kesertésével. Purnamasi's Yoga Maya. Purnamasi Yoga Maya. Her business is to bring Radha and Krishna together. Az ő feladata is az, tehát ő is azzal foglalkozik, hogy Krishnát és Rádát segítse egyesülni. Purnamasi goes to Narad Muni, he's the original guru. Purnamasi elmegy Narada Munihoz, aki az eredeti guru. And she expresses her heart, her feelings. És megosztja vele az érzéseit, feltárja a szívét. What does she tell Narad Muni? És mit mond Narada Munihoz? She's worried about Chandravali. Ő Chandravali iránt aggódik. Not Radharani. Nem Radharaniért. She's worried about Chandravali because Chandravali is the sister cousin of Radharani. Tehát Chandravaliért aggódik, mert ő Radharaninak az unokahuga. And she tells Narad Muni that this poor Chandravali, és mondja Narada Muninak, hogy ez a szegény Chandravali. Krishna abandoned all the gopis in Chandravali. Krishna elhagyta az összes gópit és Chandrávalit. And then Radharani, Chandravali's sister, commits suicide. És utána Radharani, Chandravali nővére pedig öngyilkosságot követel. So what happened to Chandravali? És akkor mi történt Chandravalival? And Narad Muni then, he answers her. És akkor Narada Muni válaszol neki. He says, Kinayam Rukminiti Vishravita. He said, yes, this Rukmini, she's very feeling this pain of separation. Rukmini? He said Rukmini. Igen, Rukmini nagyon nagy fájdalmat érez az elkülönülésben. But wait a minute, we're talking about Chandravali.
De most akkor várj egy kicsit, mert most Chandravaliról beszélünk. Kenyam Rukminiti Vishravita means who gave Chandravali the name Rukmini? Ki adta Chandravalinak a Rukmini nevet? Okay, I think we'll stop there. Most akkor itt megállunk. If you want to find out the answer to that question, you have to come in our next session. Hogyha valaki kíváncsi, hogy mi a válasz a kérdésre, akkor el kell jönni a következő alkalomra. This is 5 minutes fast, by the way. Yes, I see. Okay. So if anybody has any reflections or comments about today, we can have Van that. valakinek bármilyen... So we're speaking about Rukmini's wedding and what Rukmini has to do with the gopis, and this is Rupa Goswami's very deep discussion. Rupa Goswaminak nagyon mély beszélgetést ír le, ami Rukmininek a házasságáról szól végül. But I want to go a little slow, otherwise you won't be able to digest. You'll get a stomachache. De hogy egy kicsit lassabban szeretnék haladni, hogy nehogy valakinek hasfájás. If you come into Govinda's and you just have a big plate of pakoras. Hogy olyan, mint hogyha valaki eljönne, és akkor egy nagy pakorat állat enne, tehát egy nagy tányi pakorát. Mataji? Azért csak azt szeretném kérdezni, hogy Radharánit azért megmentették az öngyilkosságtól, ugye? Ezt meg tudod kérdezni is, nem? I just want to ask that finally Radharani was saved by the other rescued from the suicide. Was Radharani saved from the suicide? Igen! How can it not be? Hogyan That's another long story, though. De ez egy hosszú történet. I'll give a little bit of it away. Radharani ends up in Dwarka. Tehát, hogy Radharani, most ad egy kis előzetes, hogy Radharani végül Dvárakába kerül. She's given by Suryadev to Suryadev's devotee, Satrajit. Satrajitnak, Suryadev baktája, Satrajit. Igen, de hogy Satrajitnak adják. Along with a very amazing jewel. Egy nagyon értékes ékszerrel együtt. But that's something we're going to discuss in some later classes. And it's definitely part of this discussion, very important part of it. De ezt egy későbbi előadáson fogjuk majd megvitatni, és ez egy nagyon fontos része. Rupa Goswami in Ujjal Nilamani, he says that Tadbhava Bhavitam, that he defines prema, as a verse Tadbhava Bhavitam begins that way, that he defines prema as a relationship that's there. Rupa Goswami az Ujjala Nilamaniban a prémát úgy definiálja, hogy ott van a kapcsolat. In which there's every reason for the relationship to be broken. És amikor ennek a kapcsolatnak minden oka szerte hullik, vagy tehát, hogy így but still it doesn't break. Elpusztul, tehát minden feltétele, de a kapcsolat maga mégsem szűnik meg. That's how he defines prema. Valahogyan így definiálja. And that's Lalita Madhava. És ez a Lalita Madhava. Radharani's committed suicide. Krishna's left Vrindavan. Oh my God. Krishna elhagyta Vrindavant, Radharani öngyilkosságot követett el. And it gets worse. If you come to our next session, you'll hear. És hogy ami még rosszabb, akkor az majd a következő részben. Krishna marries Chandravali. Krishna elveszi Chandravalit. But still, Radha and Krishna come together in the end. De a végén Radha és Krishna mégis együtt lesznek. It's a very, very beautiful, most beautiful love story in the world. Ez annyira csodálatos, a legcsodálatosabb szerelmes. Much, much better than Romeo and Juliet. Sokkal jobb, mint a Rómeó és Júlia. Okay, anybody else have anything? What is it? Kicsit ilyen öngyilkossági propagandának. It sounds like propagating suicide. Yeah. It's very ironic. Actually, great philosophers throughout history have spoken about suicide. Nagy személyiségek a történet során, nagy filozófusok a történelem során beszéltek. Because the most innate possession we have is
our life. Beszéltek az öngyilkosságról, mert hogy ez a legbensőbb birtoklásunk, tehát hogy amit leginkább birtoklunk, az a mi életünk, tehát a létezésünk. And to voluntarily give that up, it's a very, very deep conception. És az, hogy ezt önkéntesen feladjuk, ez egy nagyon-nagyon mély állapot, vagy mély dolog. And if we think about it, that's what Bhagavad Gita is all about. És hogyha gondolom, tehát az egész Bhagavad Gita erről szól. From the beginning of Arjuna wanting to commit suicide due to material lamentation, az elején Arjuna akar öngyilkosságot elkövetni az anyagi dolgok miatti kesergése hatására. to Krishna telling Arjuna that you should commit suicide by giving everything up and just surrendering to me. Krishna azt mondja, hogy úgy kell elkövetned az öngyilkosságot, hogy mindent adj fel, és csak hódolj meg nekem. And we all experience that. És mi mindannyian tapasztaljuk ezt. Have you ever gone to visit your father wearing a dhoti? Voltál már édesapádnál úgy, hogy dhoti volt rajtad? No. I think that might be a kind of suicide. Igen, tehát azt mondja, hogy még nem, de hogy igazából szeretné, és azt mondja, hogy igen, ez egyfajta öngyilkosság. If you go to some of your old friends and you're wearing a dhoti, you say, what? Oh my God! Get away from me! You're not my friend anymore. Ha elmész egy régi ismerősödhöz, barátodhoz dhótiban, akkor így meglát, és azt mondja, hogy Úristen, menj már innen. But isn't that what we're doing? De nem ezt tesszük. When we come to Krishna consciousness, it means it's so hard for people because how can I give up my material friends and my family? And maybe I don't give them up, but they're not going to understand. Ishvan's father's not going to understand if he comes to him with a dhoti on. Amikor eljövünk a Krishna tudatba, ez pedig egy ilyen dolog, hogy feladjuk, tehát hogy akkor fel kell adnom a régi barátaimat és tehát a régi kapcsolataimat. And our interest is not just that Ishvan changes his clothes and goes in front of his father in that way. Tehát, hogy nem arról szól, hogy most István lecseréli a ruháját és elmegy az édesapjához. We're not interested in the outside, we're interested in the inside. Nem a külsőségek érdekelnek, hanem azok a dolgok, amik belül történnek. And the outside should be a manifestation of what's on the inside. A külső az egy megnyilvánulása annak, vagy megnyilvánulásának kell not the opposite, that we just dress on the outside, but the inside is different. Nem az, hogy felöltözünk kívülről valahogy, és belül pedig egy másik dolog van. We cultivate the inside. Mi a belső dolgokat fejlesztjük. And at a certain point, we just want to put on a dhoti. És egy ponton pedig felveszünk egy dhótit. In an allegorical kind of way. In an allegorical kind of way. Allegorikus. És akkor mit mondott? Allegorical? I'm sorry. I know the word. Yeah. Meaning that when we put on a dhoti, that it represents something else. És akkor igazából, amikor felveszünk egy dhótit, akkor az már mást jelent. But external people, they say, you got to put on a dhoti, you got to put on a dhoti. Azok az emberek, akik a külsőségekben vannak, akkor csak mondják, hogy vegyél fel egy dhótit. But really, advanced devotees don't care if you wear a dhoti or not. De az igazán fejlett bakták nem foglalkoznak vele, hogy most rajta dhóti van, vagy They care about what's on the inside. Azzal foglalkoznak, hogy az érdekli őket, hogy mi van. And at a certain point, you may want to put on a dhoti. És egy ponton pedig majd szeretnél venni egy dhótit. And that's good. És ez így jó. But what's important is the inside, not the outside. De ami fontos, az a belső, nem pedig ami kívül van. Okay? Anything else? You want to say anything? He's the boss. Very? It's okay? Go? Okay. Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Binda ki, Gaur Premanandi, Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubheva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Ananda Koti Vaishnava Binda ki Jai. Srila Prabhupada ki.
Have you asked Krishna how it was? Sorry?